Ezek a felvételek a nagybőjti lepel restaurálásának időszakában készültek. Helyrehozatalát a belvárosi egyházközség és az egyházmegyei hivatal finanszírozta. Juhász István festőrestaurátor művész, a Magyar Nemzeti Galéria osztályvezető főrestaurátora 9 hónap alatt állította vissza eredeti szépségébe a ritka műtárgyat. Golgota hegye látszik a háttérben Jeruzsálem sziluettjével, a kereszt alatt pedig Mária Magdolna siratja Krisztust, aki már nincs a kereszten ezen az ábrázoláson. Nagy fehér lepel, ami a szélben száll, ez jelképezi Krisztust, illetve már előrevetíti az ő feltámadását is. A történeti böjti leplek az egész Kárpát-medencében igen csekély számban maradtak fent. Ezért is nagy öröm az egyházmegye számára, hogy a székesfehérvári bazilika oltárát egy ilyen több mint 100 éves lepel díszítheti. Ez egy ritka műtárgy Magyarországon. Néhány, és a Kárpát-medencében sem sokkal több maradt fent, ugyanis ezeket a nagybőjti lepleket, ahogy a neve is mutatja, Nagybőjben használják a katolikus liturgiában. Ez azt jelenti, hogy nagyszombat, illetve hamvazószerda és nagyszombat között letakarják az oltárokat. A 3,8 méter x 8 méter méretű leplet egyébként szignója alapján egy Hudecek nevű festő készítette 1891-ben. A restauráláskor állagmegőrzési kezelésben, konzerválásban is részesült a műtárgy, így a szakemberek szerint még legalább 100 évig gyönyörködhetünk benne.